Szekszárdváros napját több kulturális program is színesítette, azonban egy főzőversenynek is helyszínéül szolgált a Szent István téri sétány. A NAV8 pénzügyi nyugdíjas klubnak a képviseletében vagyunk itt. Egy vegyes pörköltet főzünk, nem úgy vegyes, hogy más se dolgokban van, hanem sertéspörkölt igazániból, de többféle húsból, oldalasból, csülökből, lapockából, combból készül a pörkölt. Elég jó mennyiséget főzünk, itt 13 kilót főzünk, 20, azt számoljuk, hogy körülbelül leszünk olyan 28-an, erre számoltunk ennyi húst. Fogunk bele főzni egy kicsi krumplit, ugye ez errefelé úgy gondolom, hogy nem divat, de én az Alföldről származom, arra felé divat, hogy belefőzzük a krumplit, valamennyi kis krumplit fogunk belefőzni. Az erős paprikát is belefőzzük, de nem fogjuk eldurantani, hanem majd aki akar bele nyom, vagy hoztam külön paprikakrémet, a saját készítésű paprikakrémet, ami igen erős, aki szereti a csípőset, azt tud belerakni ebből. Mink a Jóskával ketten főzünk, úgyhogy két fős csapatunk van, de gyakorlatilag leszünk olyan 28-an az összejövetelen. Így szerveztük le a dolgot, ennyien tudtak jelentkezni, ennyien tudtak eljönni. Ez a vasárnapi nap, ez egy olyan nap, amikor nagyon sok embernek van családi összejövetel. És hogyha nem lenne ilyen családi összejövetel az embereknek, akkor szerintem 30 fölött lenne a létszámunk, de most csak ennyien tudunk lenni. A legtöbben vegyes pörköltet készítettek, de a munkamegosztás folyamata néhány csapatnál nem volt egyenlően elosztva. Sertéskörlöm, csülök, oldalas, lapocka, meg más nem. Megcsülök, meg köröm, nem más semmi. Jó volt, jó, finom. Ő nem dolgozott semmit, én meg dolgoztam. Ennyi az egész. Én kevergettem meg semmit, csak ő gázt állította. A főzőversenyen olyan civil szervezetek csapatai vettek részt, akik már jól bevált recept szerint készítették el ételeiket. A Szekszárdváros napjának a hétvégéje hagyományosan arról híres, hogy a Babics-Mihály Kulturális Központ olyan programokat, olyan közösségépítő kisebb eseményeket szervez, amivel a szekszárdi civil közösségek, egyesületek, intézmények egymás között lehetnek, bemutatkozhatnak egymásnak egy kicsit, illetve jó hangulatba tölthetnek el egy napot. Itt most a sétányon a hátunk mögött ugye látható, hogy nagyon sok csapat jelentkezett arra a közösségi főzésre, amelyel egy picikét a régi Szent László napok kapcsán azt a pörköltfőző versenyt próbáljuk visszahozni a köztudatba, picit megidézni, amikor annak idején a Béla Király téren ugye rengeteg, akár 1000 ember is egy időben főzött és kóstolgatta egymás kiváló ételeit. Első alkalommal az idei majálison próbáltuk ki, hogy működik-e ez a rendszer újra, nagy örömünkre kijöttek szép számmal csapatok, most pedig a Városnapja adja magát ez a hétvégi program, ahhoz, hogy újra megismételjük, és legnagyobb örömünkre több mint 10 csapat jelentkezett, több mint 200 fő készített egyszerre a hűvös fák árnyéka alatt a finom ételeket, különböző pörköltek, halászlé, babgulyás és minden más bográcsban elkészíthető finomság készül. Egész nap zajlanak a programok a Prometheus Parkban is, gyermekprogramok, légvár és mindenféle egyéb más ínyentség várja a gyerekeket, illetve hát délután városismereti séta, a szekszári tücsökzenés színpad és a latin táncok kedvelőinek lesznek itt programok tánctanítással, tánctanulással, jó hangulatú eseményekkel. Én azt gondolom, erre is szükség van, ugyan néhány héten belül itt lesz a város legnagyobb ünnepe, a szekszári születi napok, de ez a hétvége egy kiváló előkészület arra, a nyár végén egy kicsit a nyaralásból hazatérve találkozzanak újra a szekszárdiak egymással, érezzék jól magukat a városnapján, hiszen ez a nap rólunk szól, erről a sok-sok kiváló egyesületről, civil csoportról és baráti társaságról, akik örömmel vannak együtt. A főzőversenynek nem volt semmilyen kritériuma, a célja csak a közösségi érzés és a jó hangulat megteremtése volt. Ez egy teljesen spontán szerveződő dolog, tehát mindenki hozza a kellékeit, az alapanyagait, és itt helyszínen készíti el, tehát semmiféle kategória, semmilyen megkötés nem volt, a jó hangulat és az egymással való találkozás öröme az, ami itt a legfontosabb hívószó. Vannak azért sütemények, pogácsák, kiváló italok is, sokan hozzák a saját kiváló borukat, úgyhogy én azt gondolom garantált lesz itt erre az egész napra jó hangulat, és ez talán az időjárás is kegyes lesz hozzánk.
Zsűri ugyan nem díjazta a főztöket, de amennyiben a verseny nagyobb szintre növi ki magát, a szervezők akár az értékelés bevezetését is fontolóra vehetik. A Szekszárváros napjának egy nagyon fontos eseménye még a holnapi nap vissza van. Igazából augusztus 29-e az a nap, amelyet a város néhány évvel ezelőtt a saját napjának nyilvánított. Holnap itt a Babics-Mihály Kulturális Központba kerülnek átadásra Szekszárd-Megyőváros önkormányzatától azok a díjak, amelyeket az arra érdemes magánszemélyek, vállalkozások, civil szervezetek, egyesületek, intézmények fog, vagy azok képviselői fognak megkapni, akik akár egy életpálya munkájával, akár a közösségért végzett tevékenységükért méltán megérdemlik. Ez mindig egy nagyon szép és megható ünnepség, és a város tényleg nagy hangsúlyt helyez arra, hogy megköszönje annak a sok lokálpatrióta személynek és társaságnak a munkáját, amitől Szekszárd azzá válhat, amivé, és jó hírünket viszi szerte a világban. A városnapi programsorozat egyik fénypontja a hagyományteremtő közösségi főzés volt, mely ismételten nagy sikert aratott.